van itt. Elindult a felvétel, átadom a szót. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ma egy érdekes dologról fogunk beszélni. Én ezt csak diszkréten úgy hívom, hogy a bélügyeinkről. Ö, Egy nagyon-nagyon nagy kedvenc témám, és hogyha arról beszélünk, hogy tisztító kúrák, akkor talán a béltisztítás az egyik legfontosabb, amit meg kéne csinálnunk. Előjáróban egy picit hadd beszéljek erről. Egy nagyon nagy tisztítási folyamatban vagyunk most benne, hidratáltunk, elkezdtünk olyan vizet inni, ami a sejthidratációval a sejtjeinket is tisztítja, utána májat tisztítottunk, ez azért volt nagyon fontos, mert a máj a legnagyobb méregtelenítő szervünk, és ha nincs felkészítve egy igazán nagy tisztító kurára, akkor viszont nagyon csúnya mellékhatások jöhetnek, vagy akár rosszulét is. Úgyhogy a máj volt az első, amit felkészítettünk erre a hatalmas nagy takarításra, amit most végzünk a szervezetünkben, és utána most vagyunk benne egyébként a parazitaírtásban. Ö, Biztos sokan húzzátok a szátokat, de az a helyzet, hogy a 40 év tapasztalat mondatja azt velem, hogy nincs olyan ember, akiben ne lenne parazita, legfeljebb nem aktív. És pont azt akarjuk elérni, hogy egy ilyen inaktív állapotba kerüljenek, hogy most vagyunk benne a parazitaírtásba, és a parazitaírtás után közvetlenül következik a béltisztítás, hiszen a bélparazitákat ugye valahogy ki kéne onnan szedni, tehát ezért is tisztítunk belet, és többek közt nem csak azért, mert sok parazita tetem van bennünk így a tisztítás után, hanem azért, mert minden emberre nagyon ráférne. És elmondom, hogy miért. Azt veszem észre a mérések alapján, és most egy kicsit statisztikákról próbálok beszélni, ha nem zavar benneteket, hogy a pácienseim össztömegét, ha tekintem, tehát ha mindenkit beleszámolok, akkor nem találkoztam még olyan emberrel, akinek tiszta lett volna a bélrendszere, a tápcsatornája. Tehát valami bibi valamelyik szakaszán szinte mindenkinél van. És nem véletlenül Európában, nem tudom, tudjátok-e, hogy Magyarország vezeti a vastagbél ráknak a statisztikáját, tehát hogy a vezető helyen állunk, ami nem csak amiatt van, hogy ugye van egy kemény lelki háttér is az ilyen problémák mögött, hanem azért is, mert sajnos nem tartjuk tisztán a beleinket. És akkor, ha már itt a lelki résznél tartunk, itt szeretném leszögezni, hogy tapasztalataim szerint minden betegség maximum 49%-ban testi, és minimum 51%-ban lelki. Tehát itt most mi jelenleg ebben a Zoomban csak a testi résszel fogunk foglalkozni. Nos, nézzük meg, hogy mitől is mérgeződhet el, vagy mitől is toxinosodhat el, ami vastag velünk, és most egy olyan dolgot fogok elmondani, amit lehet, hogy álmomból fölkeltve, hátszélbe, sötétbe, nyakamnál lógatva is el tudok mondani, ugyanis a Valor programra, ha jönnek a pacienseim, akkor szinte mindenkinek el kell, hogy mondjam, az elemzéskor, pontosan azért, mert mindenkinél van probléma. És elmondom, hogy a probléma hol kezdődik. A szánkban. Méghozzá azért a szánkban kezdődik a probléma, mert a vastagbelünkben lévő toxinok, azok szinte kivétel nélkül, tehát 99%-ban úgynevezett emésztési toxinok, vagy orvosi néven endotoxinok. Tehát az endotoxinok azok a toxinok, amelyek bennünk keletkeznek. Tehát nem kívülről jutnak be, hanem egy belső biokémiai folyamat során válnak toxinná. Na most mi válhat bennünk toxinná? Hát bizony a megevett étel. Ugye minden ember azt gondolná, hogy ha eszik, akkor abból az ételből a szervezete a hasznos anyagokat kinyeri, jaj, de jó, vitaminok, ásványanyagok, nyomelemek, fehérjék, zsírok, szénhidrátok, pont amire szüksége van a szervezetnek, ami meg nem kell neki, az szépen egy idő után megy a fajancba. És lehúzzuk. Hát ez nem egészen így van, az a helyzet. A problémák ott kezdődnek, és azért mondtam, hogy a szánkban kezdődnek, a problémák bizony ott kezdődnek, hogy lehetünk mi bármennyire egészségtudatosak. Megehetjük mi a legesleg bióbb, egészségesebb, tökéletesebb élelmiszert.
ha nem rágjuk meg, akkor kártékonyabbak tudnak lenni, mint egyébként egy kevésbé egészséges élelmiszer, ha jól megrágjuk. És nekem is az a tapasztalatom, hogy mivel a tápcsatornánk első szakasza a szánk, ugye a másik oldalon is van egy lukit alul, az meg az utolsó szakasza, ezért, ha itt elrontottuk, akkor az összes többi már nem fog jól működni. Én annak idején, drága dr. Roland Andortól azt tanultam, hogy a magyar népgyógyászat azt mondja, hogy a Jóisten azért adott nekünk 32 fogat, mert minden falatot 32-szer meg kell rágni. És ahány foggal kevesebb van, annyival egyel többször. Falatot. Tehát minden egyes falatot külön-külön. Na most én ugye tanultam ősi kínai gyógyászatot és hagyományos kínai gyógyászatot, tanultam ájurvédikus gyógyászatot is, és érdekes módon az ősi kínai és az ájurvédikus gyógyászat is egy kicsit emelte a tétet, mert ők viszont azt mondják, hogy 40-szer kell megrágni egy falatot, de ezt egyébként egy népgyógyászati ág tudja überelni, ez az ősi hun-mongol. Ugye az ősi hun gyógyászatot azt a mongolok őrizték meg a legeredetibb állapotában, és ők viszont azt vallják, hogy 50-szer kell megrágni egy falatot. Nos, én azt szoktam mondani, hogy ez ugye ételfüggő, már korán sem olyan ételeket eszünk, mint annak idején, de egy biztos, hogy minimum annyiszor meg kell rágni egy falatot, amíg az folyékony, pépes nem lesz a szánkba. És mindjárt el fogom magyarázni, tehát ez az idő, most arról fog szólni, hogy elmondom, hogy miért ezen áll vagy bukik a mi tápcsatornánk minősége, az ételallergiáink, a betegségeink nagy része. Ezen az egy dolgon tud múlni, hogy megrágtuk-e normálisan a falatot, vagy nem. Na, nézzük is rögtön, hogy hogy is működik a rágás. Tehát amikor rágunk, közvetlenül itt a fültő alatt, ahol az állkapocs összeér, ugye így rágunk, ahol az állkapocs összeér, itt vannak az úgynevezett nyálmirigyek, és minden egyes rágásnál egy apró kis nyomás megy a nyálmirigyekre, és nyál spriccek érkeznek bele a szájunkba. Na most, azt bizonyára tudjátok, hogy az emésztés az az agyunkban kezdődik. Tehát még a nyomokban sincs étel a környékünkön, de már arra, hogy esetleg megéreztük valaminek az illatát, vagy mondjuk ránéztünk egy ételre, szoktuk is mondani, hogy összefut a nyál a szánkban. Hát ez azért van, mert ha valaki egy ételnek az illatát megérzi, vagy lát egy szépen terített asztalt szép ételekkel, akkor azért fut össze a nyál a szájába, mert a szervezetünk azt az impulzust veszi le, hogy hoppá, itt enni fogunk, tehát nekem elő kell készíteni a terepet. Aztán bekerül az első falat a szánkba, és minden egyes rágó mozdulattal jönnek ezek a nyálspriccek. Miért olyan fontos nekünk ez a nyálspritz? Azért nagyon fontos, mert az első emésztő enzimünk, ami elkezd dolgozni a bevitt ételnek az emésztésén, azt a nyálunk tartalmazza. Ezt az enzimet úgy hívják, hogy amiláz, vagy más néven nyálamiláz. Ez egy szénhidrát bontó enzim, és leginkább az egyszerű szénhidrátoknak a bontásáért felelős. Ugye az egyszerű szénhidrátok azok hétköznapi nyelven ezek a cukrok gyakorlatilag. Na most, elkezdjük ugye rágni az ételt, és magának a fizikai rágásnak ugye az a feladata, hogy pépes legyen az étel, és ez azért fontos, mert a gyomor viszont kizárólag csak pépes ételt tud emészteni. Tehát ami nincsen elrágva és darabos, azt nem fogja tudni normálisan megemészteni. Tehát magának a fizikai rágásnak az a feladata, hogy pépes legyen az étel, de a rágás közben termelődő nyálnak az egyik fő feladata az, hogy a szájban rágás közben előkerülő szénhidrátokat már gyönyörűen le tudja bontani a szájban. Na most, akkor, amikor rágunk, a nyáltöbbletnek egy másik nagyon fontos feladata is van,
Méghozzá az, hogy analízist készít a falatnak a minőségéről. Tehát az időszak, ami alatt rágunk, az alatt elkészül egy nagyon komoly analízis, egy biokémiai analízis, egy kémiai analízis a falatnak az összetételéről, és amíg rágunk, az alatt azért nyelési reflex van, de az a helyzet, hogy nem szabadna az ételt is lenyelnünk azzal a rendelettel, viszont nyál Kapcsolni a érkezik a tápcsatornába, nagyon és bele. bocsánat, de valaki nagyon-nagyon hangos a háttérben, és nagyon zavarja az előadásomat. Legyen olyan kedves, kapcsolja ki a mikrofonját. Köszönöm szépen. Ezt azért nem szoktam nagyon kedvelni, mert ilyenkor az egész felvételt ezzel elrontja, úgyhogy itt komoly szakembereknek kell majd dolgozni rajta, hogy ezt normálisan megvágják. Nos, visszatérve, akkor újra indítom a mondatot, hogy egy komoly analízis készül a szájban a nyálnak a segítségével, és hogy lenyeljük a nyálunkat, beérkezik a gyomorba, beérkezik utána a többi emésztő részhez, és tulajdonképpen ez a súgó arra, hogy milyen enzimeket kell előkészíteni, milyen emésztő enzimeket kell előkészíteni a szervezetnek. Na most az a helyzet, hogy ha nem rágjuk meg normálisan az ételt, akkor ott kezdődnek a bajok, hogy az egyszerű szénhidrátok nem lesznek normálisan megemésztődve, mert ezeknek a nagy része a szájba tud igazán megemésztődni, sőt, jó részük már eleve a szányálkártyáról fel is szívódik, tehát nem is kéne őket lenyelni. Sőt, nem is kell őket lenyerni, gyönyörűen fel tud szívódni a szányálkártyáról. Ugye ezen alapulnak az életmentő gyógyszerek, meg a homeopátiás gyógyszerek is, amiket ugye nyelv alá kell tenni, vagy szopogatni kell. Ezek mind valamilyen egyszerű szénhidrátban vannak rejtve, és ennek köszönhetően szányálkahártyáról perceken belül a véráramba tudnak kerülni, tehát kikerülik a tápcsatornát, mert a szénhidrátok rögtön bejuttatják oda. Na most számunkra is nagyon fontos lenne, hogy az egyszerű szénhidrátok már szányálkártyáról hasznosodjanak, ha hagyunk nekik annyi időt és rágunk megfelelő mennyiséget, mert ha emésztetten egyszerű szénhidrát kerül a tápcsatornába, akkor tulajdonképpen csak az erjedési folyamatokat, a rothadási folyamatokat fogja elősegíteni. Ez majdnem olyan, mint amikor a pálinkához, a cefréhez ugye cukrot raknak, ha nem forr rendesen, ha nem erjed rendesen. Na most, azért is nagyon fontos a rágás, mert ha nem kap a szervezetünk drótot arról, hogy mi az analízis, hogy milyen emésztőenzimeket kell előkészíteni, akkor mit gondoltok, mi fog történni? Ugye erre a legtöbb ember azt szokta válaszolni, hogy hát, ha nem kap analízist, akkor nem készít elő emésztőenzimeket. Jó, de ez valószínűleg az életünkbe kerülne, úgyhogy az öngyógyító rendszerünk és a szervezetünk ennél lényegesen okosabb. És ilyenkor biztos, ami biztos, a létező összes emésztőenzimet riadóztatja. Ez viszont egy enzimpazarlás. Ugyanis, ha mi csak egy almát tettünk meg, ahhoz lényegesen kevesebb emésztőenzim kell, mint hogyha mondjuk egy komplett ebédet tettünk volna. Na most itt az a helyzet, hogy ha nem rágjuk meg normálisan, akkor egy csomó enzimünk megy a levesbe, megy a kukába. És ennek viszont azért van jelentősége, mert minden ember egy meghatározott enzimkészlettel születik. És jelenleg a definíció az, hogy a természetes halál akkor áll be, amikor az utolsó élő enzimed is elfogy. Erről majd egyszer fogok beszélni egy másik Zoomban, erről az egész kutatásról gyakorlatilag 300 évre való enzimmel vagyunk ellátva, ennek ellenére mi mégis olyan remekül el tudjuk ezeket pazarolni a rossz életformánkkal, hogy elgondolkodtató, hogy ennek a 300 évnek még a negyedéig sem nagyon élünk el. És ebbe viszont vastagon közrejátszik az, hogy nem rágjuk meg az ételt normálisan. És még egy nagyon fontos feladata van a rágásnak, méghozzá az, hogy a te szervezeted nem ül az asztalnál veled szembe. Tehát nem látja, hogy te mennyit ettél. Abból fog következtetni, hogy mennyit ettél, hogy mikor mondja azt, hogy köszi, jól laktam, hogy mennyit rágtál. Ha kevesebbet rágsz, akkor ő úgy gondolja, hogy még nem jutott be annyi étel, amennyit majd ő hosszú órák vagy napok alatt föl fog tudni dolgozni. Tehát ő még mindig nem jelzi azt, hogy elég. Ezt majd próbáljátok ki, főleg aki fogyni akar, ha nagyon alaposan megrág minden falatot, akkor megdöbbenve veszitek észre,
hogy a fele annyi ételtől is jól laktok, mint amitől előtte gondoltátok, hogy jól laktok. Hát ez is egy nagyon fontos szempont. Na, leérkezik a gyomorban ez a bizonyos tökéletesen megrágott étel, ha tökéletesen meg van rágva, és itt kezd el dolgozni egy következő enzimünk, aminek az a neve, hogy pepszin. A pepszin egy fehérjebontó enzim, és a gyomorsav segítségével, ugye a gyomorsav az egy nagyon erős sav, 1,2-es pH-ja van, ugye a szósav gyakorlatilag, csak ugye a szósavnak 1-es pH-ja van, a gyomorsavnak azért 1,2-es, mert különböző nyákok, meg emésztő enzimek is, mint például a pepszin van benne, és itt történik az összes ételnek az előemésztése, illetve a gyomorban történik az állati fehérjék tökéletes megemésztése. Ami azt jelenti, hogy minden állati fehérje, ami nem emésztődik meg a gyomorban, az onnantól se hasznosulni nem tud, se felszívódni nem tud, mert nincs megemésztve, mert ugye csak felszívódni és hasznosulni csak tökéletesen emésztett étel képes, viszont gyönyörűen belén rohadnak. Na most ezért nagyon fontos, hogy alaposan rágjál, főleg ha állati fehérjéket is eszel, mert ha nem lesz tökéletesen megemésztve ez a gyomorba, akkor abban az esetben biztos, hogy emésztetlen fehérjék fognak bekerülni a tápcsatorna további szakaszaiba, ahol viszont már ők nem tudnak tovább emésztődni, míg az összes többi étel igen. Ugyanis a gyomor után kerül be a patkóbéli szakaszba az étel, ahova ugye ürítenek a májenzimek, az EPE, a hasnyálvény enzimjei, és gyakorlatilag a patkóbélben kell befejeződnie a összetett szénhidrátok emésztésének, a zsírok emésztésének, és a növényi fehérjék emésztésének. De állati fehérjét a patkóbél már nem tud emészteni. Tehát minden egyes állati fehérje, ami a jó, túlzottan savas gyomorban nem emésztődött meg, az a patkóbélbe már csak azért sem tud megemésztődni, mert ott viszont lugos a közeg. Tehát míg a gyomorban savas, addig a patkóbélben lugos. Mert ebben a lugos közegben tudnak tökéletesen működni a további emésztő enzimek. Na most abban az esetben, hogyha oda bekerül egy emésztetlen állati fehérje, ott van 36,5 fokban, ugye ennyi a hőmérsékletünk, kellemes langymelegben és lugos környezetben, mi fog vele történni? Pontosan ugyanaz fog vele történni, mintha egy csirkehús darabot kinhagynánk 36,5 fokba a napon. Még lugos közeg se kell hozzá. Hát azt hiszem minden háziasszony tudja, hogy ha nyáron akar a henteshez menni, akkor jó, ha visz hűtőtáskát, mert a meleg autóba háztól házig, hentestől a házig képes megromlani a hús, vagy megbüdösödni a hús, hogyha nem hűtjük le. Az állati fehérjékbe indulnak el a leghamarabban a rothadási folyamatok. Sajnos, ugye nem véletlen, hogy az ételmérgezéseket is szinte minden esetben állati fehérjétől kapjuk. Tehát vagy a tojás nem jó benne, vagy a tejtermék nem jó benne, vagy a hús nem jó benne. Ugye akkor képződnek olyan toxinok, amik ugye ezeket a súlyos ételmérgezéseket tudják okozni. Na most milyen jó nekünk, mert ezt a szervezetünk is le tudja gyártani, tehát nem kell nekünk olyan étterembe menni, ahol mondjuk nem jól kezelték az állati fehérjéket, ezt mi magunk is szépen le tudjuk magunknak gyártani. És az a helyzet, hogy ezek a fehérjék, mivel elkezdenek rothadni, és ugye a világon bármilyen rothadási folyamatot nézzünk, 3 alapvető jellemzőjük van, tehát minden rothadási folyamat közben gázok képződnek, toxinok képződnek, és savak. Tehát elkezdi elsavasítani a szervezetet, elkezdenek bennünk endotoxinok, emésztési toxinok képződni, és a másik pedig, hogy minden rothadási folyamat gázképződéssel jár, puffadás, tehetségérzet, szelek, gázok, nem akarom sorolni. Szerintem mindenki volt már olyan helyzetben, hogy ezt érzékelte, hogy milyen. Tehát ezek nem természetes folyamatok. Tehát puffadás, gázosodás, savasodás, gyomorégés, savtűrtengés, reflux csak olyan szervezetben tud létrejönni, ahol emésztetlen étel dolgozik. És ahol nem rágtuk meg normálisan az ételt, mert ugye ott kezdődik. Jó, persze a gyomorperisztaltika, a bélperisztaltikák
is közrejátszanak, meg nagyon sok dolog, de ebben most nem megyek bele, mert akkor reggelig itt tudnánk ülni. A lényeget akarom csak elmondani, hogy miért fontos a béltisztítás. Nos, hát ott tartottunk, hogy ez a rengeteg emésztési toxin, ugye kikerül a patkóbélből, és bekerül a hosszú felszívó bélszakaszunkba. Ugye ez a bélszakaszunk tényleg a leghosszabb, ez akár még egy 8-10 méter is lehet egyes embereknél. Ugye itt vannak az úgynevezett bélbolyhok, és a tápanyagainknak a több mint 90%-a itt szívódik föl tudjátok, ezen a hosszú bélszakaszon. Tehát van fordítva mutatom, mert nem tudom mennyire tükörben látjátok, tehát van a gyomor, ugye a gyomornál van utána a patkóbél, és akkor innen jön az a hosszú vékonybél, és a vékonybél találkozik a vastagbéllel, ami szépen körbeöleli ezt az egészet, itt van a szigmabéli szakasz, és jön a végbél. Na most, ezeknek a bélszakaszoknál mindig van egy ilyen csapóajtó. Tudjátok, mint a jó minőségű macskaajtó, bemegy a macska, és gyönyörű légmentesen bezárt. Tehát nem fogja lebegtetni ott a húzat, hanem gyönyörűen be tud zárni. Na, ilyen ajtók vannak a különböző bélszakaszok között is, hogy ezen ne legyen átjárhatóság. De itt kezdődik az első nagy baj, hogyha ugye itt gázok képződnek, amik ugye feszítik a bélnyomást, akkor sok esetben ez átjárhatóvá válik, ezért alakulnak ki a refluxok, ezért alakul ki például a diszbiózis, tehát rengeteg dolog ezért tud kialakulni. És akkor képzeljétek el, hogy amíg ebbe a hosszú bélszakaszba végigmegy ez a rothadó folyadék, hát mire beér a végére, ugye innen szívódik fel, mint mondtam, a tápanyagainknak több mint 90%-a, mire a vékony mérnek a végére ér, most én nem akarom szépíteni ezt a dolgot, konkrétan trágyalé lesz belőle. Egy rothadó, bűzös trágyalé. Na most, amikor ez átlép a vastagbélbe, méghozzá pont a vastagbél felszálló ágába, ott lakik a bélflóránk. Ugye azt már a gyerekek is tudják a reklámokból, hogy a bélflóránk az az immunrendszerünknek a 70%-a. Na most ezt a bélflórát, ezt a bennünk élő társadalmat, gyakorlatilag az immunrendszerünk legnagyobb részét minden áldott étkezéskor lemérgezzük ezzel a trágyalével. Aminek az lesz a következménye, hogy a bélflóra sem fog jól működni. Ezáltal romlik az immunrendszerünk. És arról ne is beszéljünk, hogy ezt nagyon kevesen tudják, hogy azok a tápanyagok, amik nem a vékonybőlből szívódnak, az a kevesebb, mint 10%, az pontosan azért a vastagbélből szívódik fel, mert a bélflóra átalakító munkája szükséges ahhoz, hogy felszívhatóvá váljon. A rossz hír az, hogy az ásványanyagaink és vitaminjaink nagy része ide tartozik. Na most, ha nem jó a bélflóra, akkor ez a munka se lesz jó. Kvázi te hiába viszel be fáradtságos munkával a vitaminokat, vagy hiába próbálsz úgy étkezni, hogy minden vitamindús ételbe kerüljön, vagy hiába szedsz akár bármilyen speciális vitaminkészítményt, semmi garancia nincs arra, hogy ezek valóban hasznosulni fognak. Erre szoktam azt mondani, hogy WC-be kidobott pénz. És aztán hol fog lecsapódni ez a rengeteg trutyi, ez a rengeteg szemét, ez a rengeteg kosz? A vastagbélbe, mert a vastagbélnek ilyen redős a fala végig, hogy körbeöleli a emésztőrendszerünket, és ezekben a redőkben, meg a redők közti részekben gyönyörűen be tudnak állni mikroorganizmusok, baktériumok tömkelege, toxinok tömkelege, és ugye sokan hoznak nekem ilyen vastagbél tükrözéses ábrát, hogy de nézzen, milyen szép rózsaszín. Hát persze, mert ezeknek a lerakódásoknak a nagy része a redőkbe áll benne, tehát ezt azon a kamerán nem lehet látni. A kamerával csak azt nézik, hogy van-e kóros kinövés, vagy polip, vagy egyéb elváltozás, fekély, mert azok látszanak, de ezek a toxinok nem látszanak. Sőt, nagyon sokszor ezek mikroszkopikusak. A bélsár az mondjuk látszódhat, ha nagyon sok van, és általában nagyon sok szokott lenni az emberekben, és tehát a vastag bél lesz a meleg ágya az összes baktériumnak, trutyinak, ami gyakorlatilag bennünk van. És ezeknek a nagy része nem tud a széklettel távozni. Sokszor azért nem, mert renyha a perisztaltika, ezért van annyi ember, akinek székelési problémái vannak, tehát hasmenése van, székrekedése van, össze-vissza széklete van,
Arról meg ne is beszéljünk, hogy ezt is kevesen tudják, hogy a vastagbélnek a vízódékony toxinok tekintetében a kiválasztó szerv az a tüdő. Ami azt jelenti, hogy a vastagbél a vízoldékony toxinokat, azokat kilégzéssel tüdőn keresztül választja ki. Ennek megvan a folyamata is, hogy milyen nyirokvezeték, hogyan viszi oda, behálózza a tüdő felső légutait, kilélegezzük, stb. De ennek a biokémia, vagy a biológiájába, anatómiájába most nem szeretnék belemenni, erről nagyon sok videón van, érdemes visszanézni a YouTube-on. Tehát bármi furcsa, most bocsánat, hogy ilyen vulgáris leszek, de hogy mi köze a végbelünknek a szánkhoz. Hát ez. Egyik irányból bemegy az étel, és ha nem jól ettünk, ha nem jól emésztettünk, akkor az eszement mennyiségű toxin miatt képződik, akkor gyakorlatilag nem ugyanezen az útvonalon, de végül is itt fog landolni az arcüregünkbe, a kilégzési szerveinkbe, tehát a szánkba, az orrunkba, a garatba, a pajzsmirigy környékén, és a tüdő felső utain. És akkor itt árulom el azt, hogy volt egy orosz kutatás a 2010-es éveknek a végén, nem is olyan régen, ami bebizonyította, több százezer embert vizsgáltak meg, hogy a regisztrált asztmások és a regisztrált légúti allergiásoknak a több mint 95%-a nem valódi asztma és légúti allergia volt, hanem csak el volt toxinosodva a vastagbél, el volt szennyeződve a vastagbél. És ahogy elkezdték kitisztítani a vastagbelet, ahogy elkezdett újra fellélegezni és működni a rendszer, érdekes módon eltűntek a légúti allergiák, és eltűnt az aszma is. Ezt nagyon pontosan el tudom támasztani én is, mert bizony akkor kezdtem el ezzel sokkal mélyrehatóbban foglalkozni, amikor egy megmagyarázhatatlan jellegű aszmám volt, se a tüdőgyógyászattól, sehol nem tudták megmondani, hogy miért van, mert semmi indokot nem láttak, hogy miért van. Kétszer vitt be a mentő oxigénezve a kórházba, annyira nem kaptam levegőt, és egyértelmű volt, hogy ez nálam is vastagbél probléma volt, mert mihelyest meg lett szüntetve a probléma, mihelyest folyamatosan tisztítva lett a vastagbelem, érdekes módon eltűntek ezek a problémák, és a mai napig nem jönnek elő. Nagyon nagy stressz hatásra nyomukban egy picit, de egyébként nem jönnek elő. És akkor itt szeretném kapcsolni, nem tudom, hogy hányan foglalkoztatok új germán medicinával vagy biologikával, de még az új germán medicina is azt mondja, ők ugye úgy tartják, hogy minden egyes betegségnek van egy traumatikus lelki eredete, kivéve a mérgezéseknek. Na most képzeljétek el, hogy ez is egy mérgezési kategória, amikor lemérgezzük a saját testünket, és még ráadásul beáll mögé a vastagbélhez tartozó lelki trauma is. Már most ugye a vastagbélről beszélünk, hogy ez minden szerre igaz. Hát a kettő együtt az még nagyobb robbanást fog végrehajtani, mint amit egyébként elvárhatunk tőle. És nagyon-nagyon-nagyon fontos lenne odafigyelni rá, és tisztítani a belünket. És tudjátok, hogy mi az érdekes? Az az érdekes, hogy ezt a régi idők embere tudta. Már csak abból kiindulva is, hogy nézzétek meg, ha csak a nagy világvallásokat nézzük, minden nagy világvallásban az évi 2 böjti szakasz ott van. Ugye a mi keresztény világunkban ez a húsvéti böjt és az adventi böjt. És nagyon érdekes, mert a tapasztalat is az, hogy mindig a tavaszi és az őszi szezonban a legjobb a nagy takarítás, hiszen a lakásunknál is ezt csináljuk. Tehát a tavaszi nagy takarítás és a karácsony előtti nagy takarítás szokott lenni a lakásban is, amikor nem csak a látszathelyeket, hanem tényleg függönyt moszunk meg, leszedünk mindent, meg könyveket kiporoljuk, stb. Stb. Az emberi szervezetnek és pontosan évi 2 ilyen nagy takarításra lenne szüksége. Egy béltisztításra. Na most a régiek megoldották ezzel a böjttel, mert akkor még komolyan vették a böjt. Most már a böjt sajnos leegyszerűsödött arra, hogy jó, hát akkor nagypénteken nem eszünk húst, aztán maximum ennyi. De minden más szemetet megeszünk egyébként. Hát régen ezeket a böjtöket komolyan vették. Olyan mértékig komolyan vették, hogy voltak régen olyan emberek, akik a húsvéti böjt alatt vízböjtön voltak végig. Egyáltalán nem ettek.
csak vízböjtön voltak. Túl lehet élni, én is kipróbáltam, semmi bajom nincs, csak egyre jobban lettem tőle. És azt vettem észre, hogy a többi vallásban is már csak az igazán ortodox hívők tartják a nagyon szigorú a böjti előírásokat, tehát mindenhol már egy kicsit úgy elmismásolják, tehát nagyon sok arab országban jártam, ott is úgy vannak vele, hogy nem baj, majd éjszaka jól bezabálunk, mert akkor Allah nem látja. És, és tényleg ezt csinálják, és már ők sem veszik annyira komolyan, pedig igazán komolyan kéne vennünk. Mondhatnátok azt, hogy jó, miért beszélek én ennyit, nagyon egyszerű, akkor minden alkalommal majd böjtölünk egy kicsit, nem eszünk, aztán ez a dolog meg van oldva. Hát sajnos meg kellett tapasztalnom, hogy ez nem így van. Ugye mondtam nektek, hogy én több mint 20 éve vezetek lébőtáborokat, ami ugye arról szól, hogy az alatt az időszak alatt, amíg a tábor tart, én ugye a 10 naposokat szeretem a legjobban, de közkívánatra manapság már 5 naposokat is tartok. Én úgy gondolom, hogy minimum 10 nap kell ahhoz, hogy valami tisztulási folyamat is elinduljon, de a 20 év tapasztalata alapján rá kellett jönnöm arra, hogy csak úgy magától ezek a szennyeződések nem másznak ki. Főleg azért nem másznak ki, mert akinek már évtizedek óta oda van betonozódva a belébe valamilyen jellegű bélsár és lerakódás, azt én nem gondolnám, hogy egy nem evéssel egybekötött lébőt azt ki tudja szedni, sőt, biztos vagyok benne, hogy nem szedi ki. Tehát erre rá kell segíteni. És elkezdtem aztán tanulmányozni a különböző népgyógyászati meg bevált eljárásokat, hogy hogyan lehet ezt a legjobbat csinálni, és nagyjából olyan 2012-re kialakítottam a saját speciális módszeremet, amivel egy nagyon nagy sikert értünk el, és ugye ezt lébőjtáborokba alkalmaztuk, tehát megvoltak a speciális levek, hogy miket ittunk, megvoltak az étrendkiegészítők, hogy miket kell szedni, hogy tünetmentes legyen a bőjt, megvoltak azok a szerek, hogy ne ez a beöntéses, bocsánat, hogy kimondom, fosatós, nem tudok rá jobb szót, ez meg mindenkinek kellemetlen, és borzasztó érzés, ráadásul nem is ad tökéletes eredményt, és én ugye orosz módszer alapján kezdtem el szorvenseket alkalmazni, ugye a szorvenseknek azokat hívjuk, amik ugye bekerülnek a tápcsatornába, és a saját térfogatuknak a többszörösét tudják bekötni, tehát beszipókázzák magukba gyakorlatilag ezeket ezeket a méreganyagokat, és a széklet helyett ezek fognak belőlünk távozni. És hát aztán egész szépen kialakult egy ilyen kis folyamat, úgy a 2012, 13, 14, 15, 16-os években, ugye ezeket alkalmaztam, és tényleg nagyon szép eredményeket értünk el vele, de aztán bejött az életembe egy másik módszer, és hát 60-ig Alina barátnőm keresett meg vele, mondta, hogy figyelj, ez jobb, mint a tiéd, és majd meglátod, és 5 nap alatt kipucolni. Na, mondta ezeket a dolgokat, én meg mondtam, láttam, én már karom varjút, ezzel foglalkozom évtizedek óta, én meg egyébként is világéletemben folyamatosan tisztítottam a szervezetemet, tehát nekem már újabb csodát senki nem tud mutatni, hát tudott. Lényegesen hatékonyabban működött, mint az általam összerakott kúra. Jó, azt nem mondom, hogy lényegesen hatékonyabban, inkább úgy mondom, hogy észszerűbben működött, mint az általam összerakott kúra, és ami még jobb, kevesebb pénzbe került. Úgyhogy most ennek a szerelmese lettem, és gyakorlatilag ennek a különböző nehézségi módszereivel dolgozunk a béltisztítás alatt, és és én úgy gondolom, hogy pont most van itt az ideje ennek a béltisztításnak, és a csapat egyébként majd meg fogja ismételni ősszel is, mármint az árcsoportosok, akik csinálják velünk a kúrákat, meg fogják ismételni ősszel is. És akkor elmondanám egy kicsit ennek a működési elvét. Ez egy 14 napos kúra, tehát úgy gondolom, hogy ez egy élhető időtartam. Ez alatt a 14 nap alatt ö, extrán borzasztó mellékhatások nincsenek, és 4 böjtös nap van benne mindösszesen. Ez meg abszolút kibírható.
és a 4 böjtös nap alatt is olyan szereket szedünk, hogy nincs ez a hasmars, nincs ez az adj uramisten, de azonnal ide nekem egy WC-t, és feltépe majd okoztul, mert rohannom kell. Nincsenek kellemetlen gyomorkutymorgások, gyomormorgások, bűzösszelek, etc., etc. Tehát gyakorlatilag munka mellett végezhető, és megmondom őszintén, hogy én akkor szeretem a legjobban csinálni ezt a 4 böjtös napot, amikor dolgozom a klinikán, mert akkor reggeltől estig ott vannak a páciensek, és egyébként sincs időm enni. Tehát nem oszt, nem szoroz, a levek ott vannak, iszogatom folyamatosan. Itt az a lényeg, hogy nagyon-nagyon sok folyadékot kell ilyenkor bevenni az ember szervezetébe, mert, mert ugye az fontos, és meghatározott étrendkiegészítőket szedni kell, hogy minden olyan tápanyag bejusson, aminek egyébként be kell jutni a szervezetbe, ezért nincsenek mellékhatások. Ezért nincsenek extra kellemetlen mellékhatások. Nem azt mondom, hogy nem erősödhet fel egy fejfájás. Nem azt mondom, hogy nem jöhetnek ki bőrtünetek, ami tök normális, hiszen a bőrünk is egy kiválasztó szerv. Nem azt mondom, hogy nem lehetünk egy kicsit fáradtabbak. Persze, hiszen a szervezetünk erőn felül takarít. Ugye egy igazi lakásnak takarítás után mi is egy kicsit fáradtabbak vagyunk, tehát jó leülni. Tehát ilyen jellegű mellékhatások vannak, de nincsenek olyan jellegű mellékhatások, mint például a keserű sós béltisztítás után, ami ráadásul nem is béltisztítás, hanem májtisztítás, és ráadásul ö, nem is működik annyira, mint amennyire látványos. Tehát erről is rengeteg tapasztalatunk van, tudom, hogy nagyon-nagyon sokan csinálják, de én kipróbáltam mindent, amit ebbe a zónába ki lehet próbálni, béltisztítás zónába, mindent teszteltem, nyomába se ér egyik se ennek az orosz programnak. Egyébként három olyan hogy mondják ezt, 3 fajtából lehet választani, 3-féle béltisztítási csomagjuk van, van egy light, van egy medium, meg van egy strong, egy erős, és mindenki eldönti, hogy melyiket vállalja be. A lényeg az, hogy mindegyikben csak 4 nap böjt van, mindegyik egy kicsit máshogy működik. Én a kezdőknek, aki sohasem csinált még ilyet, én mindig a lightot szoktam javasolni, tehát a mi életmódváltó csoportunkba is ezt a light csomagot tettük be, és ugye ezzel tisztítjuk ki az egész bélrendszert. Nagyon jó, mert az első 5 nap az arról szól, a 14-ből, hogy a bélben lévő lerakódásokat fellazítjuk. Ezeket megfelelő gyógynövényekkel, magas rosttartalmú gyógynövényekkel végezzük. Hát fel vannak lazítva ezek a belső rosttartalmak, és amikor fellazítottuk őket, akkor jön a 4 böjtös nap. Akkor ugye már nem eszünk, hanem csak a szorbenseket visszük be. Itt azért nagyon fontos, hogy ne együnk, mert ha ennénk, akkor az ételt kötné be a szorbens, nem pedig a lerakódásokat. Tehát nem szabad enni, csak inni. Bevisszük ezeket, napi 4-5 alkalommal viszünk be ilyen szorbenseket. Egyébként ezek ilyen dagadónyákok, agyagféleségek, ilyen algagélek, tehát ezeknek a különböző kombinációja, és és ugye ezeket kell rendszeresen bevinni a szervezetbe, ezek szépen bekerülnek, elkezdenek dagadni, és elkezdik gyönyörűen leszipókázni, magukhoz vonzani a rengeteg toxint, ami ott van a bélfalon, és az összes redőbe is be tudnak mászni, és gyakorlatilag ez a massza fog majd a széklet helyett távozni belőlünk. Hát erről a masszáról szerintem azok, akik már voltak nekem lébőtáboromba, nagyon érdekeseket tudnának mesélni, hogy mik jönnek ki belőlünk. Például Ica, aki ugye csinálta a plakátot erre beharangozó plakátot erre a mai Zoomra, kérdezte tőlem, hogy hát mi volt a legérdekesebb, és akkor mondtam, hogy nagyon sok ember szokta mondani, hogy amikor ráül a vécére, akkor ilyen szorosan egymásba fűzött füge halmokként jön ki belőlük, nem is értik, hogy rendeződik el így. Tehát nagyon, nagyon érdekes dolgokat szoktak látni a lébőtáborozók meg a pácienseim is, amikor beszámolnak egy béltisztítás után, hogy mi volt a fajazba, mi volt a WC-be. Sőt, most a csoportban mondtam is, hogy jutalmat kap az, aki lemeri fotózni, és bemeri küldeni nyíltan, hogy
mit rejtett a WC, és milyen érdekességek jöttek ki belőle. Tehát ott lesz a bizonyíték. Ott lesz a bizonyíték, hogy mi minden van bennünk, és amit Ica is írta be harangozóba, hogy nem eszünk, tehát már gyakorlatilag nem kéne akkora nagy mennyiségű székletnek lenni, mégis ilyen óriási mennyiségek jönnek ki belőlünk. És aztán egyszer ennek utána néztem, és olvastam egy olyan statisztikát, hogy egy átlag emberben akár 6 kilónyi lerakódás és kosz is lehet, aminek a nagy része a beleinkben van. Úgyhogy akkor elképzelhetitek, hogy mik jönnek ki. És akkor letelik ez a 4 nap, akkor lehet újra enni, és az utolsó 4 nap pedig a bélnek a helyreállításáról szól, tehát egy nyálkahártya regeneráció, egy bélflóra regeneráció, illetve még a maradék kis szemetet is kisöpörgetjük a szervezetből. Tehát ez a 14 nap, ez így fog lezajlani a szervezetünkben. Ugye ez 20-án fogjuk indítani. 20-án 20-án kezdünk, és hogy Ica itt az Zoom elején említette, hogy nagyon kedves kolléganőim, dr. Szovák Etelka, az egészségtudományok doktora, és Szabó Eszter pont azoknak csinál Ausztriába egy ilyen kis lébőjtábort, akik nem szeretnék ezt egyedül túlélni, tehát pont arra az kritikus pár napra várják itt a jelentkezőket, és gyönyörűen megcsinálják nekik a leveket, meg prezentálják nekik, tehát nem otthon kell bajmolódni ezzel a dologgal. Na nézzük azt, hogy a böjtös időszak alatt mit lehet inni, illetve enni, mert hogy a Kolavada Lightnál enni is lehet, képzeljétek el. Tehát aki a light formát csinálja, az ehet is, de mindent csak folyékonyan. Erre szoktam azt mondani, hogy ilyen 3 hónapos csecsemő üzemmódban lehet enni. Tehát lehet bármilyen ö, friss zöldség vagy gyümölcslevet inni. Lehet inni turmixokat, lehet inni smoothikat. A lényeg, hogy egyikbe se legyen tartósítószer, egyikbe se legyen semmilyen hozzáadott dolog, és ne legyen benne semmilyen cukor. Lehet fogyasztani gyógyteákat, természetesen vizet, tehát az az alapja mindennek, különös tekintettel a korálmányos vízre, ugye a biogén vízre. Lehet fogyasztani káliumlevest. Ennek a káliumlevesnek a receptje fenn van az oldalamon, antalvali.co.hu, ez a böjtáborok kedvenc levese, és lehet fogyasztani mindenmentes módon elkészített krémleveseket. Tehát nem tejszínnel habarunk, nem csinálunk bele lisztes rántást, hanem csak maga a zöldség van benne, meg az ízesítő anyagok, és gyakorlatilag botmixerrel szét kell turmixolni, szinte folyékonyra. Na, ezeket például lehet fogyasztani. És lehet fogyasztani nagyon hígra készült, teljesen elturmixolt krémfőzelékeket is. Hát mondjuk egy tökfőzeléket jól fölhigítani, szétturmixolni. Tehát a Light programban ezeket lehet fogyasztani. Aki a Medium programot választja, ezt a Green programnak hívjuk egyébként, ott már kicsit szigorodik a helyzet, mert ott mehet a gyógytea, mehet ugye a káliumleves vagy a zöldségleves leve, de itt már nem lehet rostos italokat inni, tehát nem lehet smoothikat meg turbixokat, hanem itt már szűrt leveket ajánlott fogyasztani, tehát itt már nem nagyon visszük be rostokat, tehát itt már krémleves meg hígfőzeléket sem lehet, tehát itt gyógytea, szűrt levek, víz és zöldségleves leve, vagy eznek a káliumlevesnek a leve. Ezeket lehet fogyasztani, és ugye a plusz program, az a legerősebb, ez a hard rock, ez a plusz program, ez viszont nagyrészt inkább víz, gyógyteák, káliumleves az mehet itt is, viszont zöldség meg gyümölcsleveket erőteljesen vízzel higítva fogyasztunk. Tehát itt már nem töményen, tehát nem iszunk meg egy tömény préselt céklalevet, vagy nem iszunk meg töményen mustot, hanem
hanem itt már vízzel higítjuk föl őket legalább egy arányba, de még higabban. Tehát itt kell átvészelni ezt a 4 napot. A jó hírem az, hogy ezektől a szorbensektől nem leszel éhes. Mert jó lakottságérzést keltenek, hiszen mondtam, hogy a saját térfogatuk akár 10-szeresére is meg tudnak dagadni, és legalább a térfogatuk 10-szeresét meg tudják kötni toxinokba, tehát be tudják kötni ezt a rengeteg nem odavaló dolgot, ami a bélben van. Viszont mivel nagy a térfogata, egy jó lakottságérzés lesz, tehát valójában a szervezetünk nem lesz éhes. Az másik dolog, hogy az elméd éhes lesz-e. Mert észrevettem azt, hogy itt általában az elméje éhes az embereknek, mert hogy harangoztak. Ugye megindul a Pavlovi reflex, a nyálelválasztás, megvannak a szokásaink, mikor reggelizünk, mikor vacsorázunk, megérezzük valaminek az illatát, amit pont a nem éppen szolidáris férjünk a mi lébőtkúránk alatt fogyasztani fog, és beindulnak ezek a reflexzerű folyamatok. Tehát az éhségnek az illúzióját azt lehet, hogy érezni fogod, de valós éhségérzeted nem lesz. Tehát nagyon sokan azért szeretnek ilyenkor elvonulni, tehát olyan elvonulásokról mások is csinálják ezt, mert ott nincsenek ezek az impulzusok, nincs kísértés, nincs bolt, ahogy Ica mondta, ahol még leszaladhatok, meg nem szivárok föl a frissen sült lángosnak az illata a strandról. Ha nincs impulzus, akkor nem jönnek ezek az érzések, és tényleg az a tapasztalat, hogy nagyon sokan úgy mentek el a lébői táboromból, hogy megkérdezték, hogy Vali, hány napig lehet ezt még így folytatni? Tehát amikor átlendülünk az úgynevezett böjtkrízisen, ugye mindig a böjt első 2 napja nehéz. Utána már bármeddig bírjuk. Azért bármeddig nem, 40 napnál azért álljunk meg, mert utána már veszélyes. De tényleg nagyon sokan mondták azt, hogy tehát hihetetlen, hogy egyáltalán nem érez éhségérzetet, energiája teljébe van, és hogy el tudná kiskanállal vinni a Gellért hegyet A-ból B-be, és ez azért fontos, mert nem mondtam az előadásom elején, és biztos kevesen tudjátok, hogy az emberi szervezet a legtöbb energiát egy nap az emésztésre fordítja. Tudjátok-e, hogy mennyi energiát fordítunk naponta az emésztésre? Tudom, most nem tudtok válaszolni, úgyhogy költői kérdés volt, válaszolok ki a helyettetek. Minden áldott nap pontosan annyi energiát fordítunk emésztésre, mintha lefutnánk egy maratont. Na most képzeljétek el, ha nem emésztesz, akkor ez az energia megmarad. Tehát egy maratonfutásnyi energiával több lesz neked, és ezt remélem majd, aki volt már nálam bőjtáborba, vagy akár Ica, ezt alá fogja támasztani, hogy képzeljétek el, a Badacsonyba kezdtem el én nagyon komoly lébőjtáborokat tartani, és volt egy hölgy, aki megérkezett a lébői táborba egy kis gurulós bőröndel, és csak azt látta, hogy a szobákig 12 lépcsőn kell felmenni, és telefonon visszahívta a fiát, hogy vigyél haza, mert hogy neki olyan súlyos ízületi bántalmai vannak, hogy ő nem tud még ezen a 12 lépcsőn se felmenni. És akkor mondtuk neki, hogy semmi gond, segítünk, maradjon. 10 nap múlva megcsináltuk Badacsonyba a nagy kuruckört, plusz még gyalog átmentünk Szigligetre, és gyalog vissza, ez 14 kilométer. És a hölgy is megcsinálta, aki a 12 lépcsőn nem tudott fölmenni. Tehát ilyen hihetetlen energiák szabadulnak föl, és nagyon sok embernek lesz kedve ilyenkor tovább folytatni. Egyébként a mi böjtünknél is van lehetőség arra, hogy valaki akarja, akkor ráhúzhat 1 vagy 2 napot, hogyha ő úgy gondolja. És megint szeretnék valakit megkérni, hogy a mikrofonját némítsa le, mert nem én hallatszok, hanem ő. Köszönöm szépen. Vali, ugye csak, nem tudom, hallasz így? Igen. Azt akartam mondani, hogy nekem az volt a benyomásom, hogy te visszhangoztál. Én így hallottam, nekem te visszhangoztál. Én hallottam egy férfi hangot, és azt A Csaba hallom, hogy én volt. visszhangzok, Bocsánat. de visszhangozni is csak akkor visszhangzok, ha valakinek be van Oké. kapcsolva a mikrofonja. Oké. A
A Csabának volt, csak nem tudom, ő neki küldtem már egy privát üzenetet, hogy kapcsolja ki. Remélem kikapcsolta. Az a helyzet a Zoomoknál, ha nagyon sokan vagyunk, akkor mindenkit kérünk, hogy kapcsolja ki a mikrofonját, mert ha egy-kettő be van kapcsolva, azonnal jön ez a technikai visszhang gyakorlatilag. Jó. Ö, Én úgy gondolom, hogy amit szerettem volna, mindent elmondtam. Ö, Remélem, itt dióhéjban nagyjából megértitek, hogy miért van szükség erre a böjtre, erre a béltisztításra, és természetesen 20-ától 14 napon keresztül naponta 4 posztban fogunk mindent részletesen elmondani ezzel kapcsolatban, és a következő Zoomunk az mikor lesz? 12, meg 7, az 19. Tehát a 19-i Zoom az már a kezdő Zoomja lesz, ugye másnaptól indulunk, tehát ott fogok nagyon-nagyon részletesen elmondani mindent, ez most csak a catch csináló volt, meg hogy megértsétek, hogy miért van erre szükség, sőt, miért van erre a legnagyobb szükség. És nekem az a tapasztalatom, hogy ha valaki nem is csinál ekkora nagy átfogó tisztítást, mint amiben mi most belevágtunk. Semmi más nem csinál, csak issza a sejtszinten hasznosuló vizet, és évente 2-szer megcsinálja a kolovadát, azzal már nagyon-nagyon sokat tett az egészségért. Nagyon-nagyon sokat tett az egészségért. Ha a béltisztításokat megcsináljuk, ugye évi 2 alkalommal. Úgyhogy én nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és újraindítjuk majd a felvételt, és akkor utána várom a kérdéseket. Köszönöm szépen.